Üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok! Jankovics Krisztián vagyok, és a Fédermánia műsorát látjátok. Az amúrok bojlis horgászatáról már 2020-ban készítettem egy filmet a Gyékényesi horgásztavon. Akkor a Venom szénhidrátos szériájának mangó tagjával horgáztam rájuk 12 mm-es méretben. A mangó bojli már akkor is nagyon jól működött, de időközben ennek a mixéből, különböző alapanyagok hozzáadásával elkészítettem speciálisan az amúrok számára a Venom amúr bojlit. Most tekintsétek meg a hidegvölgyi horgásztavon készített filmemet, ahova néhány napos amúrbojlis előetetés után egy rövid, majd egy napos horgászatra érkeztem ki. Kijöttem a hidegvölgyi horgásztóra, amúrra pecázni, és hát remélem, hogy az van a horgon, a kapása az eléggé amúros volt, beejtette. Hát és nem mellesleg, körülbelül egy olyan 20 percen húztam be a szereléket. Szeretek úgy fárasztani, hogy hátrafelé tekergetem az orsót, de amúr horgászatnál ezt ritkán használom, mert olyan gyorsan tud elindulni, hogy össze-vissza veri a kezem olyankor. És látom már a farkát a vizen, kidugta, amúr lesz. Egy nagy kagyló ráakadt a zsinoromra. Próbálom leugrasztani róla, nehogy elvágja a zsinort. Nagy tavi kagyló, a fene egye meg. Jól sikerült. Elég volt neki ez a fárasztás, talán még, na azért. Talán még egy-kettőt kirohan majd, aztán meg is szákolhatjuk. Itt tudok lemenni a parton, úgyhogy át kell húzzam majd ide, ott alatta a halat. Na gyere szépen! Azaz! És megvan! A hog az brutálisan jól akadt. Csali az amúros bojli. Gyönyörű ezüst torpedó. Azt gondolom, hogy elsőre nem is olyan rossz méret. Az amúrok után mindig ellenőrizni kell a horgot. Most például a hegyével nem vagyok megelégedve, kicsit kiment, úgyhogy meg fogom fenni. Vagy meg kell fenni, vagy hogyha olyan horog, akkor muszáj lecserélni, akár egy amúr után is. Tűhegyes lett. Jöhet a csali és mehet vissza. A csali az két bojliból áll, az egyik az egy wafter amúrbojli, a másik pedig egy sima süllyedő amúrbojli. Ugye ezzel is etetek, ezzel a keverékkel, amiben 13-as és 16-os bojli van. Azért ilyen picikék, mert az amúr az ezt a méretet előnybe részesíti a nagyobb méretekkel szemben. Sokkal könnyebb úgy amúrt fogni, hogyha a horgon felkínált egy-két szem csalink mellé PVA-ba rakunk még jó néhányat, mert egyrészt nyilván a fenéken a több szelet könnyebben meg is találja, meg egyszerűen az a tapasztalat, hogy erre sokkal szívesebben rá is szív.
Egy pontyhorgászatnál ez néha hátrányos is lehet, viszont az amúrhorgászatnál mindig előnyös. Hát mondanám azt, hogy elég jó éjszakának nézünk elébe, mert most húztam vissza néhány perce ezt a botot is, megint ezen van kapás. De volt már olyan, hogy nagyon jól kezdődött a pece, és utána kicsit megállt, hát majd meglátjuk, hogy a továbbiakban mi lesz. Eléggé elment jobbra, úgyhogy inkább utána megyek, úgy sincs most mellettünk senki. Itt van kinn a part szélénél. És itt rá is ment a nádra. Jó, most lement róla. Dobálja magát, így próbál megszabadulni a horogtól, hogy rázza a fejét teljes testből. A fék az nincs nagyon meghúzva, mert olyan hirtelen kironásaik vannak, hogy inkább úgy szoktam pecázni, hogy inkább egy ilyen kicsit lazább amúrhorgászatnál, de ne menjen el a hal. Na gyere szépen! Azt a mindenit, ez komoly példány. Egészen a száj sarkába akadt, ez az egyik legjobb hely, így biztos nem tud elmenni a hal. Ide nézzetek, milyen csodaszép ez a hal. Hatalmas amúr, hatalmas erővel, jó sokáig küzdöttünk, viszont nem szeretném sokáig kint tartani, mert érzékeny jószágok, úgyhogy gyorsan vissza is engedem. Körülbelül egy óra telhetett el az előző hal megfogása óta, vagy maximum másfél. És itt a következő kapás. Eléggé aktívak, valószínű köszönhető ez annak, hogy egy kisebb hideg front vonul át, és érzékelik ezt a légnyomásváltozást, amit ez okoz. Ez is egy nagyon szép amúr. Közel a 20 kilóhoz így ránézésre. Komoly kapással jelentkezett ez a hal. Nyilvánvaló amúr. Leengedte föl, leengedte föl, leengedte föl. Tipikus amúros kapás. És egész jobbra elment, úgyhogy utána megyek. Ez az igazi amúrhorgászat. Felrobbant a víz, ahogy elindult. Miután sikerült megfognom ezt az álomhalat, az első 20 kg feletti hidegvölgyi amúromat
úgy döntöttem, hogy kitekerem a horgászbotokat, mert egy 24 perces tévéfilmbe maximum 8-10 ilyen nagytestű hal fárasztása fér bele, és mivel a nappali felvételeken sokkal szebben mutatnak ezek a gyönyörű ezüstös torpedók, ezért csak a reggeli órákban folytattam tovább a horgászatomat. A botok visszahúzása után kb. Fél órával meg is érkezett az első jelentkező. Megvan. Elég komótos amúr kirohanás. Nem ehhez vagyunk hozzászokva. Reggeli látogató. Láttam, hogy pezseg a víz. Szinte biztos voltam benne, hogy előbb-utóbb lesz kapásom. Hát és előbb lett. Itt ültem a bot mellett, úgyhogy gyorsan le tudtam reagálni ezt a kapást. Szépen fölfeszítette a jelzőt, és nem is vártam tovább, egyből bevágtam, mert láttam a botspiccen, hogy rajta van a hal. 366 cm hosszúságú botokat használok, 2,75 librás tesztgörbével. Ezek boilis horgászatra kifejlesztett botok, de általában ezeket használom amúrra is. Az orsó az 10 000-es méretű, és hát a főzsinort azt nem apróztam el, mert 40-es. Nem szeretek finomkodni ezeknél a halaknál. Meg egyébként ebbe a vízbe azért látható, hogy ott is van benne egy ilyen levegőztető a halaknak, vagy vízforgató. Tehát azért el kell húzni a halakat, hogyha lehet onnan bentről viszonylag hamar. És ehhez kell a vastag zsinór. Igazi amúros fárasztás. Körülbelül a 10-12. kirohanása volt ennek a halnak. Szépen kijön a partig, kicsit rázza a fejét jobbra-balra, fordul, egyet-kettőt, és utána összeszedi az erejét, és beszalad. Gyere te nagy fejű! És megvan. Oda nézzetek, milyen szép hasa van. Brutálisan nagy hal. Nézzük a súlyát. Endre! 22,8 kg. Wow! A második 20 feletti. Ezt az álomhalat nézzétek meg. Jócskán 20 kg felett. Hatalmas hasú, gyönyörű amúr. Ezekért a halakért jöttem ide a Hidegvölgyibe. De örülök neki. Gyönyörű. Ezután a nagy amúr után a horoghegyet rendbe rakom. Minimális fenést igényel. Minden irányból egy picit tolok rajta. Fú, hát ez biztos, hogy akadni fog. Nagyon hegyes lett. Csalizáshoz elsőként feltűzök egy Wafter amúrboilit, aztán egy sima süllyedőt, és ez jöhet fel a hajszál előkére. A szerelékemet úgy készítettem el, hogy a hajszál előkére felhúztam egy pici gumistoppert. Ennek az a lényege, hogy nem hagyja rácsúszni a alsó boilit a horogra, hogy az akadás tökéletes legyen, ez egybe tartja őket, és megtartja a távolságot, a hajszellőke távolságát a horogig. Ugye a szokásos karikás végszereléket alkalmazom, lágy hajszellelőkével, viszont az előke többi része, az egy 30 cm hosszúságú, vastag 50-es fluorokarbon. Amúrozásnál nekem ez az előke vált be leginkább. Az ólom pedig
egy 170 g súlyú, behúzáshoz használatos forma, amely inline rendszerű. A Zoomon jön át egy körülbelül 80-100 cm hosszúságú, 55-ös világos zöld színű, de fluorokarbon zsinór, és ebbe van belekötve a 40-es főzsinorom. Ennek a lényege, ennek a fluorokarbonnak, hogy egyrészt nehezebben sérül, jól látszódik, hogy itt rajta is van már egy sérülés, azért vannak itt nagy tavikagylók, illetve kevésbé látszódik a vízbe, szinte egyáltalán nem fog látszódni ez a világos zöld színű a fenéken. A PVA-t úgy töltöttem meg, hogy kicsit lazábban, könnyen meg tudom tűzni középen. Ugye két szem boilim az, hogy eloldódnak a PVA-k, az itt lesz a boili csomag közepén. A horogról még nem beszéltem, ez egy egyes méretű longshank, azaz hosszú szárú horog. Nekem ez vált be leginkább a amúrozásnál. Jó erős horog, és sokszor felhető. A kishajós behúzásnál több mindenre érdemes odafigyelni. Például ennél a fajta kishajónál arra, hogy itt érdemes boilit rakni a PVA alá, mert a lenyíló ajtó mellett egy picit be tud folyni a víz, például amikor vízre rakjuk, vagy hogy nagyobb hullámoknál is, ahogy verdesik alulról, és eloldódna a PVA, amire beérne egyébként, hogyha nem így tennénk. A másik meg, itt már most látszódik, hogy átfordult a csali rossz irányba, és utána nem biztos, hogy olyan lenne az akadás, erre nagyon figyeljünk oda, hogy a hajszellelők az sose forduljon át. Berakom a szereléket, így már jól helyezkedik el, és rakok mellé még boilit. Nem nagyon szoktatok látni engem kishajóval horgászni, ennek az az oka, hogy én sokkal jobban szeretem azt a fajta pecát, amikor én dobom be a szereléket, vagy én etetek rá szpombbal. De ezen a tavon, mivel a tógazda úgy etett, hogy bemegy csónakkal és beönti a takarmányt, ezért az egy helyben van a víz alján, és hogyha észrevettem, hogy ha szpombbal etetek és úgy horgászok, akkor sokkal kevesebb kapásom van, mint amikor kishajóval viszem be. Egyszerűen itt ezt érdemes használni, ez a legjobb módszer a halak fogására, ahogy ez a mostani pecánál jól látszódik is. Az első húzós kapás, amúra nem jellemzően, de viszont a védekezése az egyértelműen amúros. Viszonylag jó súlyt érzek. Most már jó ideje, körülbelül egy olyan, legalább 2 órája nem volt kapásom. Úgyhogy épp itt volt az ideje. Kijöttem erre a kis picre, ez talán a 7-es állás, ha jól tudom. Egyébként is, jó kis kirohanás. Szóval egyébként is itt fotózzuk a halakat. Reggel, akik ide jöttek volna, azt mondták, hogy inkább meggondolták és átülnek a tó hátuljába, de azóta már látom, hogy ott pecáznak a túloldalon szembe. Keresik, hogy hol lehet a legjobb, minden esetre ez nekünk kapóra jött, mert legalább tudunk innen fárasztani, hogy nincs itt senki. Itt a halőröket megkérdeztük, és mióta itt vagyunk, azóta a tavon csak nekem sikerült amúrt fognom. Nekem ráadásul ez a 8. lesz, hogyha kijön, és hát nem is akármilyen méretbe. Én azt gondolom, hogy ez az etetési taktika, és ez a boili, ez bizonyít nagyon már. Én is sok amúra számítottam, de azért ez tényleg egy nagyon jó eredmény.
Marvel próbál segíteni kiterelni az amúrt. Néha többet árt vele, mint használ, de hát elnézzük neki. Na, végre. Ezt nézzétek, milyen brutális amúr. Mekkora hasa van. Hihetetlen, hogy milyen halakat sikerül most fognom. Közben most szóltak, hogy kapás van a másik boton, úgyhogy légy Endre, engedd vissza majd. Ez is egy elég jó halnak ígérkezik, legalábbis komoly ellenállása van. Körülbelül 2 órát kellett várni az előző kapás óta, most meg egyszerre mind a 2 boton. Ebből is látszódik, hogy az amúr az egy csapatba járó hal. Hát ezt nagyon hirtelen feladtad a harcot, öcsém. Választottam egy csomó ideig, aztán meg konkrétan beleúszott a merítőbe. A dupla kapás eredménye az előzőnél egy picit kisebb, ezúttal egy 19,1 kilós amúrt tartatok a kezemben. Csodálatos ez a nap, csodálatos ez a peca. Mostani horgászatomra a Venom Amur Fantasia nevű boiliát hoztam el magammal. Nem véletlen ez a neve, ugye erre a halfajra fejlesztettem ki. Ez a boili kizárólag növényi összetevőkből készül, az alapja félig a mangós boiling mixe, illetve 50%-ban kapott még szárított zöld növények keverékét. És további olyan összetevőket, amelyeket most kicsit szeretnék titokba tartani, de az én kísérletezéseim alapján az amúr kifejezetten imád. Ugye a csaliról már beszéltem, hogy egy süllyedő mellett egy szem waftert használok. Ez a csali többfajta verzióban van itt nálam, többfajta lebegőképességgel, meg 2 fajta méretben, 13-as és 16-os méretben. Jelen pillanatban ezt használtam, ezt a verziót, ezt a 13-ast. Ez annyira emelte ugye meg a boilit, hogy a horog még feküdt a fenéken, viszont a másik boilit is felemelte hajszellelőke hozban. És így a sok szem közül kicsit úgy kiemelkedett, és ezáltal az amúr könnyebben megtalálta, illetve rászíváskor könnyebben a szájába is repült. Hú! Egyébként milyen érdekes, ugye, hogy nem fogok keszeget, nem fogok pontyot. Hát a keszeg az nem véletlen, mert nagy horoggal horgászom, meg ezzel a dupla csalival nehezen férne be a szájába. Hát az amúrok meg azért tesznek az ügy érdekében, látszik, hogy sokan vannak az etetésen, hogy ne férjen oda a ponty. Ezek a nagytestű amúrok, hogyha megérkeznek csapatosan, akkor azért mondhatjuk így, hogy elverik onnan a pontyokat. Az előbb még bal oldalon volt, most meg már át kell jönni a bot alatt. Fú, ez is nagyon szép nagy amúr. Megvan. Na ezért kell ilyen horgokat használni. Csontba akadt, mégis bírta. Mivel ebben a hatalmas amúrban még nincs csíp, tehát még nem fogták ki, ezért az enyémben megtisztelő feladat, hogy ezt beadjam neki. Meg is nézzük, hogy sikerült-e. Aha! Hát 17-980-as végű lesz mostantól. Na nézzük a pontos súlyát. Mondod, Endre, légy szíves. 26,05. Wow! A legnagyobb itteni amúrom. És így utoljára. Illetve hát még maradtam volna egy kicsit, de úgy döntöttem, hogy nem fogok maradni, mert hatalmas ez a hal, és ez méltó búcsú az itteni pecához. Ide nézzetek, milyen gyönyörű jószág. Életem egyik legjobb amúrhorgászatán vagyok túl, nem egész 23 óra alatt 9 darab amúr sikerült fognom, több mint 18 kg-os átlaggal.
és hogy ez mennyire nem mindennapos itt a hidegvölgyi horgásztavon is, kaptam 2 papírt, amire fölírta nekem a halőr, hogy ezek közül a halak közül 2, 4, 5 darab új csipes volt, tehát ezeket a halakat más még nem fogta meg. A másik 4 hal pedig, az egyik 22,1 kilós, az például 2 évvel ezelőtt volt megfogva, 2022. 6. hóba. A 14,2 kg-os, tehát egy viszonylag kisebb halam, az 2021-ben volt megfogva, tehát 3 évvel ezelőtt. Úgyhogy ezek a halak azért elég okosak és rafináltak, nem olyan könnyű őket becsapni. A 21 kilós amúrom pedig 2021. 6. hóba, az is 6. hóba, tehát az is 3 éve volt megfogva utoljára, illetve egy 18 kg-os volt még, ugye, amelyik nem új csippes, az pedig 2 évvel ezelőtt volt utoljára megfogva. Tehát egyetlen egy halat se, amit fogtam, nem fogtak meg még ebben az évben, de nem, hogy ebben az évben, még a tavalyi évben sem. Úgyhogy ezeknek a tényeknek a tudatában, hát még boldogabb vagyok, és ajánlom ezt a tavat azoknak, akik szeretnének nagy amúrt fogni, illetve hát a bemutatott módszert és a boilit, hogy próbáljátok ki nyugodtan, hát ha nektek is legalább ennyire beválik, mint ahogy most bevált nekem itt. Köszönöm szépen, hogy ma is velem tartottatok. Sziasztok!